vagyunk a Kossuth téren, ahol civil szervezetek azért hirdettek tüntetést, mert egy friss törvénytervezetbe a szexuális kisebbségeket kirekesztő részeket vett bele a Fidesz, és kedden már szavaznak is a törvényről. A demokratikus állam azért van, hogy megkönnyítse az utunkat, és nem azért, hogy elfedje a valóságot, félrevezessen, egy szóval, hogy kibasszon velünk. Össze akarnak minket keverni a pedofilokkal, és nem szeretnénk, hogy mi is benne legyünk ebbe a törvényben, mert nekünk több jogunk van, mint bárkinek, aki konkrétan árt másoknak. Mi senkinek nem ártunk, csak szeretjük egymást. És hogyha ez valakinek probléma, akkor aznak magával van problémája, nem velünk konkrétan, és ezt nem kéne törvényben megfogalmaznia. A törvénytervezet eredetileg arról szólt, hogy szigorítanák a pedofil bűncselekmények büntetését, ezután azonban belekerült egy módosítás, amely gyakorlatilag megtiltaná, hogy 18 éven aluliaknak felvilágosítást tartsanak a homoszexualitásról és a nemváltásról. Ezen kívül megtiltanák a homoszexualitás és a nemváltás megjelenítését a 18 éven aluliak előtt, tehát ez gyakorlatban azt is jelentheti, hogy egy olyan film, amiben egy meleg pár szerepel, az mostantól csak késő este 18-as karikával lenne bemutatható. Köszöntsétek nagy szeretettel a következő felszólalónkat, Pál Marcit! A család az család! A család az család! A család az család! A törvényjavaslat értelmezhetetlen, mert nem tudni, mi a homoszexualitás megjelenítése, amit be akarnak tiltani. Ádám és én automatikusan törvényt sértünk, ha a kisfiunk lát minket? Ha a kisfiunk az óvodában elmesélni, hogy neki 2 apukája van, akkor ő bűncselekményt követel? Jelentős része a törvénytervezetnek csak annyi, hogy bármilyen ilyen jelképnek a megjelenítése már problémába ütközik. Ezáltal gyakorlatilag nem is értem, betiltják a szivárványzászlót, vagy mi a következő lépés. Rettentően bosszant, hogy összemossák a pedofíliát és a homoszexualitást. Rengeteg közeli barátom nagyon érintett ez ügyben, és ezáltal én is személyes ügynek érzem ezt a problémát. Mi nem vagyunk pedofilok, nem egy ideológia, és nem egy eszme vagyunk. Nem egy politikai kérdés, nem pornográfia. Mi is ugyanúgy emberek vagyunk, ahogy mindenki más, és békében szeretnénk élni ebben az országban. A melegségnek semmi köze nincsen a pedofiliához, de hát ezt szerintem mindenki pontosan tudja. Elég volt az LMBTQ ellenes gyűlöletpropagandából! Elég volt! Nagyon fontos, hogy ne valósuljanak meg azok, amiket gondolnak, mert szerintem semmi értelme nincsen, és csak gyűlöletet szül. És attól nem lesz jobb, hogyha értelmetlen dolgokat tiltanak mondjuk 18 év alatt, mert fontos, hogy a fiatalság is jobban progresszíven tudjon hozzáállni. A kormánynak nem kell attól tartania, hogy egyetlen hetero ember is bemelegedik. Attól, hogy szakszerű módon Ugye az a támogatóknak az érve, hogy ha erről hallanak a gyerekek, akkor nagyobb eséllyel lesznek melegek. Hát igen, ez szerintem baromság. Mivel én is homoszexuális vagyok, én örültem volna, hogyha annó hallok erről. Egy ember nem attól lesz homoszexuális, mert látja a tévében, egy ember nem attól lesz meleg, mert ráerőszakolják egy tüntetésen. Egy ember úgy szeret valakit, ahogy van. Ugyanúgy nevelt fel anyukám, mint a többi 7 testvéremet. Nem az volt, hogy te hetero, te meleg, te biszex. Az miért lenne gond, hogyha valahol erről nem lehetne beszélni szerintetek? Mert akkor pont úgy érzik, hogy ez probléma, és hogy ez egy olyan dolog, amit el kell rejteni, de különben meg ez egy teljesen normális dolog. Amit most tenni akarnak, az az LMBTQ fiatalok számára életbevágó. Szó szerint az életbevágó segítség megtagadása. Hogy megtudják, nincsenek egyedül, hogy van helyük a világban. Vannak emberek, akik értik és támogatják őket. Itt vagyunk, tettek! Már régen elkésett az, amikor 10 éveseknek ilyesmiről beszélünk. Ezt folyamatosan úgy, ahogy nőnek föl a gyerekek, onnantól kezdve kellene tanítani. Épp, hogy nagyon tudatosan, ami egyébként nem történik meg, tehát a törvény szemforgató, mert az iskolai tananyagban meg sem jelenik ez a dolog. Azt nem értem, hogy miért nem tudhatnak erről a kiskorú gyermekek, hogy az emberek ilyen sokfélék, és hogy szeretni kell egymást. Én nem értem, hogy miért kell megkülönböztetni ezt szerint az embereket. Így is elég nehéz, ugye kirekesztve vannak az LMBTQ plusz tagok.
és hát félő, hogyha elnyomják ezt így magukban, nincs akivel megbeszélhessék, akkor elég rossz következményei lehetnek. 16-25 év között a második leggyakoribb halálok az öngyilkosság. Az LMBT plusz fiatalok pedig egy különösen sérülékeny csoporthoz tartoznak. És nem amiatt, mert ők leszbikusok, melegek, biszexuálisak, transzneműek, hanem amiatt, amit a kirekesztő társadalom tesz velük. Ez egy abszolút létező jelenség, egy teljesen elfogadható jelenség, amiről nem esik szó, és félelmek vannak körülötte. A gyerekek fiúgyerekek főleg jelentős része retteg attól, hogy mi lesz, hogyha kiderül róla esetleg, és ezért kialakul nagyon sokakban egy gyűlöletés. A homofóbiának a legnagyobb problémája az, hogy az emberek nem értik, hogy miért meleg valaki, vagy mi ez hogyan működik, és amint ezt rendesen megtanítjuk nekik, az emberek azok sokkal elfogadóbbak lesznek. Úgyhogy szerintem ezzel konkrétan segítenénk, hogyha ezt jobban tanítanánk. Pont az ellenkezőt akarják most elérni. Ezek a szörnyetegek sosem mennek el. Ma itt ülnek mögöttem az Országházban. Én pedig itt vagyok. Közel a szörnyekhez, mint voltam egész életemben. Egyre több ember kellene, aki kiáll, és nem az van, hogy nagyon sok ember titkolózik, úgy élnek, hogy bújva, nem vállalják magukat, mert nem tudják. A hivatalos adatok szerint Magyarországon közel 1000 szivárvány család él. Szerintünk a valóságban ennél jóval többen vagyunk. A mostani 20-as, 30-as korosztályból pedig egyre többen tervezik a gyerekvállalást. Kezeket föl, aki szeretne családot. Éljen! Ez Novák Katalin álma lenne egyébként. Nekem is nagyon sok LMBTQ barátom van, és nap mint nap egy katolikus iskolába járok, és nap mint nap látom a kirekesztésüket. És borzalmasnak tartom, hogy egy embert azért a szexualitása miatt ítélnek el. Ma egy olyan Magyarországon élünk, ahol az, hogy valaki nyíltan LMBTQ-i, vagy nyíltan kinyilvánítja a támogatását az LMBTQ-i emberek mellett, az még mindig egy rizikó a munkahelyén! Az iskolában, a családokban, a közösségekben fog eldőlni, hogy mekkora károkat tud okozni a kormányzati gyűlöletkeltés gonoszsága. Szólaljunk fel! El kell mondanunk, meg kell írnunk minden parlamenti képviselőnek, hogy miért gyermekellenes, családellenes és emberellenes ez a törvényjavaslat. Nyilvánvalóan megszavazzák holnap ezt a törvénytervezetet, de mégis jó volt látni, hogy így ennyi ember összejött. Ellenzéki pártok többsége az bojkottálni fogja a holnapi szavazást, a Jobbik viszont azt mondta, hogy megszavazza, valószínűleg a Fidesszel együtt. Ehhez mit szóltok? Hát annyira nem örülünk neki, de ugyebár a Jobbiktól mit vártunk? Ez teljesen várható volt. Tehát a Jobbik az nem lesz attól, hogy szárnyakat tesz magára, nem lesz madár belőle. Nyilvánvalóan egy komoly fegyver kerül a kormány kezébe, és pedofil simogatónak fogják beállítani az egész ellenzéket. De ez teljes nonsens, hogy ez a kettő téma ennyire összemosódik. Ügyes trükk valójában a Fidesztől ez az egész. Én ezt egy elég taktikus lépésnek tartom politikailag. Attól félek, hogy a következő egy évünk erről a témáról fog szólni, de kellett valami közös ellenség. Sajnos az LMBTQ közösség lett az. Torokszorító volt látni, hogy mennyien álltak a szivárvány családok mellett. Sok ezer ember, hírességek, sportolók, ismert emberek, 150 cég, márka, nagykövetségek és még sorolhatnánk, mutattátok meg, a kampány megmutatta, hogy Magyarország sokkal elfogadóbb hely, mint azt gondolnánk, és megüzente a szivárvány családoknak,
hogy nem vagyunk egyedül.